2017. december 17-e. Ünnepség készül a Sajóbábonyi Városháza előtt felállított adventi koszorú körül. A harmadik adventi gyertya meggyújtásának az ünnepsége, amelyhez műsorral ez alkalommal a Rezeda Népdalkör és helyi civil szervezetek, illetve magánszemélyek készültek. Ez a vasárnap az Öröm Vasárnapja nevet kapta. A keresztény egyházak és olvasmányaik is örömre szólítanak fel, és segítenek, hogy rátaláljanak a hívek a tartalmas örömre. Az örvendezés oka pedig a megváltó eljövetelének közelsége, aki erős szabadítóként jelenik meg. Amikor felgyullad immár a harmadik gyertya lángja is, arra a világosságra gondolhatunk, ami a pásztorokat is megvilágította. Hogy eljött a világ világossága, és a sötétségből szabadulást hozott mindannyiunknak. Ezen a napon érdemes átgondolni, hogy mik azok a dolgok, amik a legfontosabbak számunkra az életben. Mi tesz igazán boldoggá? Az anyagi javak? Vagy valami egészen más? Rájöhetünk, hogy milyen értékesek családi és baráti kapcsolataink, és az, amivel a legnagyobb örömet adhatjuk nekik, az nem a boltokban található. Ha van esetleg olyan családtagunk, akivel régóta nem tartjuk a kapcsolatot, vagy rossz viszonyt ápolunk, tegyük meg az első lépést afelé, hogy újra kibéküljünk. Köszöntök mindenkit, kedves hajóbábonyiakat, tisztelt képviselőtestület tagokat, polgármester urat, a közreműködőket advent harmadik vasárnapján, itt a Városház előtti téren. Ugye az elmúlt héten advent második vasárnapján, ugye a Tájház udvarán tartottuk a megemlékezést, az ünnepséget. Ekkor egy nagy sikerű koncertnek is részesei lehettünk. Ezen a mai vasárnapon pedig az önszerveződő csoportok és civil szervezetek fogják az ünnepünk fényét emelni. Nagy tiszteltem felkérem Orosz Marian és Magyarorsi Gábort, hogy gyújtsák meg a harmadik adventi gyertyát. Mézes bábú ring a faágán, jászol mellett béget a bárány, gyújtsunk gyertyát, itt a karácsony, fáradt vándor. Tisztelt hölgyeim és uraim, kérem fogadják szeretettel az önszerveződő csoportok és civil szervezeteknek az ünnepi közreműködését, és szokásunkhoz híven a műsort követően egy kis szeretett vendégségre várjuk Önöket, ahol kötetlen beszélgetés mellett van lehetőség elfogyasztani egy pohár forró italt, illetve felhalatozni némi pogácsát. Köszönöm a figyelmet! Krisztus Urunknak áldott születésén angyali verset mondjunk szent ünnepén, mely Betlehemnek híres mezeiben zengettek éppen. Ó, örök Isten, dicső szent háromság, szálljon mi reánk mennyei vigasság,
távozzék tőlünk minden szomorúság, légyen vidámság. Karácsonykor az ember mindig hisz egy kissé a csodákba. Nem csak te és én, hanem az egész világ, az emberiség. Amint mondják, hiszen azért van az ünnep, mert nem lehet csoda nélkül élni. Még elkészülhet karácsonyig ez a különleges sütemény. Kezdjünk hozzá, kedves vendégeink! Süssünk karácsonyra szeretett süteményt. Hozzuk vele vissza a szívekbe a reményt. Szedjük össze szépen a hozzávalókat, tegye boldoggá tőle jól lakókat. Kezdjük egy nagy adag meleg szeretettel, mit szerető szívvel gyúr bele az ember. Majd vegyük elő a türelem szitáját, s mielőtt sértenél, a szót itt szitáld át. Ha finom a sütid, meghívnak majd mások. Szeretetet sütni mindig akad száz ok. Beköszönt a tél, karácsonyfagyertya, szép fehér, felül törött, talán semmit se ér. A belén észrevenni már, hogy égett, s én mégse dobom el, mint semmiséget. Nézem, elém beállítom, majd a kezembe forgatom. A cirádáit, ferdességét, törött voltát, sok betegségét mind tudom már, mind ismerem. Igénytelen, értéktelen. Szépsége, ékessége, ára nincs semmi. Mégse dobom el. Félreteszem karácsonyfára. Majd a lángjában és szemem, s nem lesz nekem igénytelen, értéktelen. Sok betegsége, ferdesége, törött volta, nem semmisége, ha ott lobog az ágon, s vezérlőm, világom, útmutató fény Betlehem felé. Tekintetem sugarát issza, lelkem száll századokon vissza, a nagy csodát csodálja újra, és megremeg belé. Magában semmi, félredobnám, de ha zöld fenyőről ragyog rám, a szívem fölviszi az égig, az eget meg lehozza hozzám. Kezembe forgatom, nézegetem, s valami egyre assúgja nekem, hogy ez a kis gyertya az életem. Görbe, törött, beteg. Valami, amit senki nem keres, mert észrevenni nem is érdemes. Végigélni se volna érdemes, ha nem lenne karácsony. Ha ki nem gyúlhatnék sokat magával karácsony esti csodálatos fákon, ha Betlehem felé utat mutatva nem ragyoghatna, nem világolhatna, végigélni se volna érdemes. De van karácsony, és én úgy szeretem kis gyertya életem. Ameddig karácsonyra vártam, értelmét, célját soká nem találtam. Míg egy szép angyalénekes halkestén Betlehembe értem, s fel nem újjongtam.
Most már tudom, miért is élek ezen a nagy sötét világon. Hogy világítson kicsi gyertyalángom előre, Betlehem felé, és megváltatlan, megváltóra váró sok emberszív dobbanjon meg belé. Kis karácsonyfa gyertya, szép fehér, felül törött, talán semmit se ér, de ha zöld fenyőről ragyog rád, a szíved fölviszi az égig, az eget meg lehozza hozzád. Ó, gyönyörűséges szent éjszaka, lobognak pihekönnyű szélben. Fehér lesz az erdő karácsonyi éjben. Fenyőfák indulnak, díszeiket várják, köszöntik az embert és az ég királyát. Világos az ablak, arany szemmel néz rád, felfénylő örömmel hullanak a szikrák. Csillagszóró játszik, szemek mosolyognak, betlehemi éjben pásztorok dalolnak. Jászolban a szalmán sehol sincsen ágy. Itt fekszik kis Jézus, lássa a világ. Boldogan figyelnek égi fényjelek, szén a szalma ágyat, alvó kis dedet. Pislákol a mécs, a gyermek fölébred, nem sír, egyre néz. Tekints fel az égből, mert szeretlek én. Tartsd felém kezecskéd, védőm, könnyedén. Rongyos Istvánóban, imádságom ez, az aprókat áld meg itt és mindenütt, élhessenek égben te veled együtt.
Várom a téli nagy csodákat, a feldíszített karácsonyfákat, narancs, fahéj illatú estet, békességet, nyugalmat, csendet. Várom a családok mosolyát, a búcsút intő gondok sorát, a szívekbe költöző imát. Mikor lesz végre egy jobb világ? Várom karácsony ígéretét, a lelkekbe lopott szeretetét. Várom, hogy ne csak egy nap legyen. Várom, ne kelljen várni sohasem. Kigyúlnak a karácsonyi fények, együtt kell dobbanni az emberek szívének. Szóljon idén arról minden mese, ének, varázslata van a szív szeretetének. Nyisd hát meg szívedet, öleld a világot, minden ember legyen örömmel megáldott. Mosolyjal vidíts fel, szóval, öleléssel, tiszta érzésekkel, mit szívedbe vésel. Teremts egy szeretőbb, élhetőbb világot, amilyet az ember eddig még nem látott. Megfagyott szíveket tölts meg szeretettel, legyen a világon boldog,
minden ember. Kedves vendégek, most egy nagyon nehéz feladat következik. Mindannyian tudjuk, hogy ha valamit egyszerre sok ember szeretne, akkor az megvalósul. Ha mi szeretnénk, hogy most szeretet szálljon a földre, és karácsonykor mindenki lelkében szeretet és boldogság legyen, akkor ezért tennünk kell. Azt kérem, hogy próbáljunk meg egy zárt kört kialakítani, fogjuk meg egymás kezét, jó? Hol volt, hol nem volt egy ember, ki hegyeket lépett át, csepp volt neki a tenger. Hol volt, hol nem volt egy ember, a teremtő küldte őt, kiválasztott engem. Én Istenem, jó Istenem, fogd meg árva gyenge kezem. Én Istenem, jó Istenem, a szeretet mindig velünk legyen. Fogom kezed, fogják mások is. Lehet ebben áldás, lehet átok is. Fogom kezed, fogják mások is. Lehet erőm lesz tőle, tán várom is. És most együtt. Én Istenem, jó Istenem, fogd meg árva gyenge kezem. Én Istenem, jó Istenem, a szeretet mindig velünk legyen. Még egyszer. Én Istenem, jó Istenem, fogd meg árva gyenge kezem. Én Istenem, jó Istenem, a szeretet mindig velünk legyen. Istentől áldott boldog karácsonyt kívánunk mindenkinek. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Köszönjük szépen a Sajóbáványban működő önszerveződő csoportok és civil szervezeteknek a közreműködést. El szeretném mondani azt, hogy jövő héten szombaton várjuk Önöket advent 4. ünnepére a Tájház udvarára, ahol is az egyházak lesznek a közreműködők. Most pedig kérem, fogadják szeretettel az önszerveződő csoportok, civil szervezetek, valamint a munkatársaink által előkészített kis szeretett vendégséget. Fogyasszanak és egy kis kötetlen beszélgetésre maradjanak. Köszönöm a figyelmet. Egész életed legyen.
világíts a világért, világíts a békért, világíts a szeretetért, világíts a gyengékért, világíts az anyákért, világíts az apákért, világíts a gyermekekért, világíts mindenkiért. Béke szeretet legyen utadon, lelkedben legyen mindig nyugalom, öröm és boldogság legyen veled minden napon, egész életed legyen áldott, légy áldott, légy áldott, légy áldott, azt kívánom, légy áldott, légy áldott, légy áldott, azt kívánom. Légy áldott, és legyen benned és körülötted is mindent.